Szia! Ebben a videóban az intim kelyhekről lesz szó. Az intim kehely egy általában orvosi szilikonból készült intim higiéniai eszköz, ami a hüvelybe helyezve felfogja a menstruációs vért. Ez olyan, mint egy ruha, amit belül hordunk. Többféle méret és kivitel közül lehet választani, attól függően, hogy milyen sajátosságaik vannak. Ilyenek például a méhszáj magassága vagy a vérzés erőssége. Apropó, ezeket jegyezd is fel magadnak, hogy milyen erős a vérzésed, illetve, hogy milyen magasan van a méhszájad. A méhszáj magasságot megmérheted te is, de megkérdezteted a nőgyógyászt is. A mérete miatt pedig ne izgulj, mert nem így, hanem így kerül be a hüvelybe. Tényleg pont olyan, mint egy ruha. Ugye egy ruha kiterítve hatalmasnak tűnhet, viszont amikor fölveszed, akkor eloszlik a testeden, és így abszolút nem fogod érezni. Ilyen egy jó kehely is. A kelyhet egy enyhe vákuum, és az izmait tartják a helyén. Azoknál a kelyheknél van egy kis légrés, ott enyhébb a vákuum, ennél a kehelynél pedig egy kicsit erősebb a tartás, mert itt nincsen léglyuk. Számolnak be arról, hogy a kehely használattól lerövidül a menstruációjuk, ennek az enyhe vákuumnak köszönhetően. A kelyhet a hüvelybe összehajtva tesszük be, úgy, hogy a behajtott rész alulra kerüljön. Persze kipróbálhatod így fordítva is, de azért nem szokott annyira működni. Kétféle hajtogatási módszert is kipróbálhatsz, az egyik, hogy sréhen benyomod a kehelynek az egyik szélét, a másik pedig, hogy pontosan félbehajtod, próbálgass, hogy neked melyik válik be. Választhatsz puhább és kicsit keményebb kelyhet, mind a kettőnek megvan a maga jó tulajdonsága. Ez a keményebb sportkehely sokkal egyszerűbben kiugrik, ez a puhább meg természetesen egy picit kellemesebb érzés. Én azt javaslom, hogy először mindenképpen sportkehellyel kezdj. Ha gondot okoz a felhelyezés, akkor használhatsz egy icipici síkosítót is oda. Ha már bent van a kehely, akkor biztos kíváncsi vagy rá, hogy kell kivenni, úgy, hogy ne folyjon ki belőle semmi. Itt van ez a viszonylag teli kehely. Tulajdonképpen úgy kell meglazítani a kelyhet, hogy elkezded a kis száránál jobbra-balra húzogatni, és akkor így el fog engedni, és ki fog tudni jönni. Hogyha mégsem ez a helyzet, akkor az alsó részét egy picit benyomod, így, és utána kezded el ezt a jobbra-balra húzogatást. A ciklusod közben két használat között elegendő folyékony szappannal jó alaposan átmosni. A kelyhet elég 8-12 óránként cserélni és üríteni, viszont hogyha elmész valahová, akkor vigyél magaddal kulacsot és fertőtlenítő kendőt. A ciklus elején és végén kifertőtlenítheted a kelyhedet forralással, vagy fertőtlenítő pohárban mikróba téve, meg persze vízbe, illetve az is egy megfelelő módszer, hogyha teszel bele egy fertőtlenítő tablettát. Ellenőrizd minden ciklusban, hogy a kelyhet teljesen ép és sértetlen legyen. Nézzük meg a méretválasztást. Először is ebben a táblázatban összefoglaltam, hogy milyen űrtartalmú vagy méretű kelyhet választ magadnak. Azt pedig, hogy az általad kinézett kehely alacsony, magas vagy közepes méhszájhoz ajánlott a kelyheknek a leírásában találod. Ha a mosható betéteket annyira nem szereted, mindenképpen próbáld ki, hidd el, egyszerűen meg fogja változtatni az életedet.